A Városvédő és Szépítő Egyesület minden évben sokat tesz azért, hogy Cegléd még szebb, még élhetőbb, még vonzóbb legyen. A civil szervezet ifjúsági tagozata is nagyon lelkes. A fiatalok, ha kell, padot festenek, vagy a graffitiktől szabadítják meg a falakat. Az elmúlt több mint két hónapra is számos tervük volt, amit a járványhelyzet sajnos jócskán átírt, de így sem voltak tétlenek az elmúlt hetekben. Olyan dolgokat tettünk a városért, ami a aktuális jogszabályi környezetnek megfeleltek, például kinti, kültéri munkákat végeztünk, ilyen volt a fák locsolása, a Városháza udvarán a Panteon tábláknak a felújítása, dr. Túr József és családja Örkényi úton a Gerje hidat felújította, tehát próbáltunk mégis azért a kapcsolattartás mellett, az online kapcsolattartás mellett mégis egy kicsit tevékenyen ilyen jellegű munkákkal azért szebbé tenni a várost. A városvédők természetesen minden évben több közös programot is tartanak, ahol az egyébként is összetartó közösség még jobban összekovácsolódhat. Ilyen például a május elejei nagy rendezvényük, ami a vírushelyzet miatt elmaradt, mint ahogyan a városalapítók napi részvétel is. De le kellett mondaniuk a szentendrei kirándulásukról, és sajnos az örökségvédőtábort sem tudják megtartani. Az elnökség hosszú idő után hétfőn tartott egyeztetést, ahol arról is döntöttek, mi az, amit be tudnak pótolni az elkövetkező időszakban. Ezt a nagyvárosvédős összejövetelt szeretnénk megtartani, ez nagy népszerűségnek örvend a egyesület körében, illetve a szentendrei kirándulásnak a bepótlása is, illetve, hát hogy az ifjúságról beszéljünk egy kicsit, őket ugye a simegi ceglédi tábor kapcsán szeretnénk kárpótolni azzal, hogy augusztus elején egy 4-5 napos tábort fogunk nekik tartani. Sajnos most például csak nekik, és itt, csak itt Cegléden. A sümegi városvédőkkel hosszú évek óta nagyon jó a ceglédi ifjú városvédők kapcsolata. A fiatalok minden évben találkoznak, hogy együtt tegyék szebbé a két várost. A közös cél, a közös mentalitás, a tenni akarás összehozta őket, és az együttműködés biztosan meg is marad, a vírus ellenére is, zárta gondolatait Hernádi Péter.